Sziasztok! Ma olyat nézzünk meg, mert volt egy ilyen kérés, hogy azoknak a helyzetére nézzünk rá, akik külön vannak egymástól, de nem azért, mert hármas kapcsolatban vannak, hanem egyszerűen csak külön vannak. Nem minősítik maguknak ikerlángoknak, hanem még nem tartott a kapcsolatuk, hogy együtt legyenek, vagy összeköltözzenek, vagy együttlétnek nevezzék, vagy azok esetében azokra vonatkozik még, akik külön mentek, de nem azért, mert már eldöntötték, hogy na akkor most mi elválunk, és soha többet, hanem gondolkodási időt kérnek. Tehát most akkor inkább így mondom, hogy azok, akik gondolkodási időn vannak, nekik nézzük meg, hogy mi a jelenlegi helyzet. Az ő esetükben mi a jelenlegi helyzet, miről van szó, akik csak úgy gondolkodási időt kértek, ezért külön vannak. Mi az ő helyzetükben, mi van most náluk, mit tudhatunk róluk, mit tudhatunk róluk, akik külön vannak. Lehetséges, hogy ezt a különlétet, ezt féltékenységek, vagy egy külső személy felbukkanása eredményezte, de jelenleg ők úgy gondolják egymásról, hogy azért, vagyis erről a kapcsolatról, hogy ez egy értékes kapcsolat. Bár úgy alakult, hogy most nincsenek együtt, vagy még nincsenek együtt, a körülmények, vagy saját félelmeik miatt, de ettől függetlenül értékesnek látják, és rengeteget gondolkodnak azon, hogy hogyan kellene tovább menni. Sokat foglalkoztatja mind a két felet, hogy hogyan menjen ez tovább ez a kapcsolat. És akkor rákérdezünk itt arra, hogy az utazás az mit jelent itt, milyen lehetséges célpontok vannak ebben az utazásban, milyen lehetséges célpontokat mutatnak a lapok. Az egyik lehetséges célpont az, hogy az a jó hangulat, ami korábban közöttük megvolt, az elveszik, az nem tér vissza. Ez az egyik lehetséges, amint gondolkodnak. És akkor megkérdezzük, hogy még mire vonatkozhat az utazás, milyen másik lehetséges célpont van az utazás végén. Itt a másik lehetséges célpont viszont azt mondja, hogy amint gondolkodnak, hogy valami szerencsének kellene történnie ahhoz, hogy kiderüljenek a hamisságok, amik ide vezettek. Ugye mondtam, hogy itt a jelenlegi helyzethez félelmek, féltékenykedések, esetleg egyes esetekben külső személyek beavatkozása vezetett, és hogy itt kiderüljön az igazság, és ezen gondolkodik most mind a két fél sokat, hogy jó lenne, hogyha így alakulnának a dolgok. És itt például, amikor még csak egy kezdődő kapcsolatról van szó, akkor ugye féltékenység, félelmek, ott arról is lehet szó, hogy bizonytalanok magukban is. Vagy például kiderült, hogy egyik olyan
iskolázottságú, amit a másik nehezen tud elfogadni. Ezért fél, hogy ő kevés lesz ehhez a kapcsolathoz. Vagy a anyagi különbözőségben derültek ki eltérések, és akkor például eleinte gazdagabbnak mutatta magát, mint ahogy valójában, és itt például ugye a hazugság és a szerencse, a hamisság és a szerencse az vonatkozhat arra, hogy jó lenne, hogyha ez így kiderülne, és megoldódna. Tehát, hogy úgy el kellene mondani. És ezen rengeteget gondolkodnak ők jelenleg. De megnézzük azt, hogy mit éreznek ők egymás iránt. Mert itt a gondolatokra most sok jött ki, sok lap, sok gondolat, sokféle, de érzésben akik itt érintettek, ők hogy gondolnak, hogy éreznek egymás iránt? Hogy éreznek ők egymás iránt azok, akik jelenleg pihenőidőn vannak még nincsenek együtt, vagy éppen nincsenek együtt, ők mit éreznek egymás iránt? Mit éreznek ők egymás iránt? Azt érzik, hogy ez egy váratlanul betoppant érzés az ő életükben, eléggé ismeretlen, és meg is rémisztette őket, de valahogy olyan otthonosan érzik magukat jelenleg is a másikkal kapcsolatban, de megrémíti, félelmet kelt bennük, mert ez újdonság. Valószínűleg felszínes kapcsolódások, sokkal felszínesebb kapcsolódásaik voltak eddig, és ezért nem ismerős ez az érzés. Bár itt a nagy szerelem lapja nem jött ki, de minden esetre ez egy újfajta érzés. Ugyanakkor pedig a különlét az eléggé megviseli őket. Itt a szomorúság és a lelkész lapjával az azt jelenti, hogy elég mélyen érinti, és negatív értelemben érinti őket ez a szomorúság. Rákérdezünk itt a váratlan örömre. A váratlan öröm az mit jelent itt? Igen, egy hirtelen jött találkozás volt ez, amire nem számítottak, ami averzió, amikor még friss, és még most kezdődik ez a kapcsolat. Tehát averzió abban az esetben nem számítottak erre a találkozásra, nagyon furcsán érintette őket, hirtelenül, és nem is tudnak vele mit kezdeni. A másik esetben, amikor már voltak együtt, de most éppen gondolkodási időn vannak, és még nem akarnak így dönteni, ott pedig az lehetett, hogy olyan körülmények, úgy változtak meg a körülmények körülöttük, vagy bennük, ami elég váratlanul történt. És akkor itt most a saját tapasztalatomból, illetve ugye a klienseim által is mutatott tapasztalatokból arra azt a példát mondanám el, hogy együtt van például egy pár hosszú éveken keresztül, 5-8-10 éven keresztül, vagy akár már 20 éve is, és egyszer csak a férfi azt mondja, hogy én most elköltözöm. Derült égből villámcsapásként éri a
pár nőtagját ez a kijelentés, és akkor megkérdezi, hogy van harmadik, és mondja, hogy nincs harmadik. De hát akkor miért? Hát hiszen semmi, hát nem is eddig nem is mutatott semmit sem. És egy ilyen kijelentés követően alakulhat ki ez a gondolkodási időn lévő párnak például a helyzete, és nem érti a nő ebben az esetben, hogy mi történt. És itt arra szeretnék ebből rávilágítani, hogy ilyen esetben azért nem érti a nő, hogy mi történt, mert nem is látta a párját éveken keresztül. Nem azt látta, hanem akinek ő látni szerette volna. És nem vette észre azokat a jeleket, amik ott voltak, azok máshol úgy hívják azokat a piros zászlókat, ami figyelmeztette volna, hogy ez így nem teljesen jó. Például, hogyha a párja az mindig tökéletesen ott volt, ahol ő kérte, oda ment, amit ő akart, de mindent megtett, amit ő kért, ez egy piros jel. Mert normális esetben nincs ilyen, hogy mindig mindent megtesz. Normális esetben nincs olyan, hogy annyit segít otthon, nincs ilyen. Még ha veszekedések is vannak, akkor is fel kellett volna tűnni, hogy itt valami nem stimmel. Hogy az a másik, az egy szerepet játszik. És ez gyakran akkor szokott előfordulni, amikor úgy jön létre egy kapcsolat, hogy az egyik fél éppen egy szerelmi csalódáson van túl, és beleesik egy következő kapcsolatba, ami éppen az útjába kerül. És mindegy neki, hogy kicsoda, micsoda, csak valahol ő el tudjon bújni a saját érzései elől, és akkor az a fél, akihez így beesnek, az pedig nagyon örül, mert tényleg keresi a kedvét, és eleinte nincs is ezzel baj, csak amikor 10 éven keresztül ugyanazt a szerepet játszana, ott azt fel kellene tűnnie, hogy azért 10 éven keresztül nem ennyire tökéletes valaki, itt ki kellene derülnie. És ezért ebben az esetben lehetséges az, hogy amikor gondolkodási időt kér a másik, vagy el akar költözni, akkor derültékből érkezik ez a villámcsapás, hogy most akkor mit akar. Nem tudom, miért mondtam el, valakinek lehetséges, hogy ez fontos, hogy most hallja. Szóval ilyen esetben ez a megkérdőjelezendő az a félnek a hozzáállása, aki ott marad, akit meglepett ez a változás, hogy ő mit csinált az elmúlt években. És akkor itt ezt el kell kezdeni dolgozni magunkon, hogy most kiderítsük, hogy tényleg mit csináltunk, és miért nem vettük észre, és mik voltak azok a figyelmeztető jelek, amiket figyelmen kívül hagytunk. Ha azt szeretnénk, hogy ebből a kapcsolatból egy jobbat lehessen még csinálni, akkor nagyon durván neki kell kezdeni saját magunkat változtatni, és már hallom, hogy azt kérdezitek sokan, hogy miért pont magunkat, nem kell változtatni. De akkor ebből a kapcsolatból nem lesz semmi. Látszik, elmúlt néhány év. Ez lett az eredménye. Ha nem változtatsz, csak ugyanaz jöhet ki belőle. Ha változtatsz, akkor van esély arra, hogy más jön belőle. Tehát ez a lényeg. Például, amikor több kapcsolata is van egy embernek, tehát egymás után jönnek-mennek a társak, és valahogy sosem tud ott maradni sosem akar lehorgonyozni senki, akkor ahelyett, hogy megvizsgálnánk, hogy nekem mi az, amivel én elriasztom őket, mert miért nem akarnak lehorgonyozni, ehelyett megállapítjuk, hogy hülyék. És ez megint csak ilyen több kliens által jött tapasztalat. Bocsánat. És akkor megnézzük, hogy miért vannak itt ezek a mély depressziós érzések.
Hát mm, igen, azért vannak ezek az érzések, mert valószínűleg a szakítás vagy a különmenetel, különlétnek voltak olyan fázisai, amikor hát nem normál beszélgetés volt, hanem akár veszekedés is, és ez nagyon negatívan érintette a feleket, és ez nagyon mélyen benne is van ebben a jelenlegi helyzetben, hogy veszekedtek, és ezen túl kellene lépni. És ilyen esetben az jut el most erről nekem megint eszembe, hogy mi a fontosabb. Mert ha túl kellene lépni, akkor éppen benne van az, hogy de hát én engedjek, igen. Ha az a fontosabb, hogy ez a kapcsolat ez megmaradjon, akkor igen. Ha az a fontosabb, hogy nekem igazam legyen, és nem lesz kapcsolatom, akkor nem a válasz, és mindenkinek ezt kell magában eldönteni, őszintén. És ezt mutatják a lapok, hogy nagy változás szükséges, egy hosszú távú nagy átalakulásra van szükség ahhoz, hogy ez a megtörtént veszekedés az megváltozzon, és hosszú távon úgy is maradjon, tehát az eredménye is megmaradjon hosszú távon. Jó, megnézzük akkor, hogy várható-e ebben a gondolkodási időn lévő kapcsolatban, ahol most éppen nincsenek együtt, vagy még nincsenek, vagy most éppen nincsenek együtt, várható-e ebben is milyen változás, vagy következő egy-két hétben milyen helyzet várható ebben a kapcsolódásban? Milyen helyzet várható ebben a kapcsolódásban a következő egy-két hétben? Milyen helyzet? Egyeseknél lehetséges, hogy elindul egy új kezdet, elindul egy új szakasz ebben a kapcsolatban, ahol érdemes lenne kikérni egy idősebb, vagy tanácsát, aki lehet nő, vagy lehet férfi is, mindegy, nem azt jelenti itt jelen esetben az özvegyasszony, hogy feltétlenül nőnek kell lenni, hanem azt jelenti, hogy egy bölcsebb valakinek a tanácsát meg érdemes lenne megkérdezni, hogy ha elindul ez az új kezdet, akkor már ne történjenek meg azok a hibák, amik korábban esetleg veszekedéshez vezettek, mert azt is mutatják a lapok, hogy itt akár kiújulhatnak ezek a régi problémák, itt a szerencsétlenség és levéllel, annak ellenére, hogy a remény az új kezdet felé mutat, vagy abba az irányba szeretnétek haladni, de megkérdezzük itt az özvegyasszonyt, milyen szerepe van neki itt ebben. Igen, kijött ugye rá az utazás, veszteség és a szerelem, és itt ebben az esetben én nekem a bölcsesség, ez itt azt jelenti, mint a tarótban a kardok királynője, ő túl van már ilyen szerelmi dolgokon, sok tapasztalattal rendelkezik, és képes volt megváltoztatni a hozzáállását, a veszteséges, a rosszul alakult szerelmi életében, és képes volt változásokat
beiktatni, hogy azon változzanak, és itt én nekem erre vonatkozik, hogy például a tanács, a bölcsesség így jelen esetben ezt jelentheti. Tehát amikor megkérdezünk valakit, akkor lehet, hogy a 2 évvel idősebb unokanővéremet szeretném megkérdezni, akinek semmivel több tapasztalata nincsen, mint nekem, akkor az nem biztos, hogy jó ötlet, hanem valaki mást kellene megkérdezni. És akkor itt a szerencsétlenségre kérdezünk még rá, hogy mi itt a szerencsétlenség. Az lenne a szerencsétlenség, ha nem jönne össze egy találkozó. Itt nagyon sok esetben vágyakozás van arra, hogy találkozzatok, hogy véletlenül összefussatok, hogy nem csak testileg vártok egymásra, hanem ez egy mély lelki beszélgetés is, mélyen szántó dolgokról. Tehát a lapok azt mutatják, hogy van erre esély, mind a ketten vágytok rá, de ezt nagyon okosan lenne célszerű végigcsinálni. Akkor akik ebben a helyzetben vannak, hogy külön vannak, de nem hármas kapcsolat, csak egyszerűen külön vannak, gondolkodási időn vannak, számukra ezt mutatták most a lapok. Köszönöm, hogyha itt voltál, megnézted, és minden jót kívánok nektek, sziasztok!